Now when I was a little boy, at the age of 5. Kicsiknek, nagyoknak, telteknek és karcsúaknak, optimistáknak és pessimistáknak, a biztonság megszállottjainak és a veszélyesen élőknek, az egyéniségeknek, a feltörekvőknek és a léhűtőknek, azoknak, akik gondolnak a jövőre, a rövidlátóknak, a távollátóknak és az előrelátóknak, a föld felett lebegőknek, a földön járóknak, azoknak, akik szeretik a meglepetéseket. Éjjel, nappal, úton, útfélen, Dunán innen, Dunán túl, a pusztán és a Balaton hullámain, eső előtt és eső után, randevúra és családi ebédre. A romantikusoknak, azoknak, akik szeretnek, akik nem, akik szívből, akik igazán. A beilleszkedőknek, a kiemelkedőknek, a tiszta lelkűeknek, a mosolygósaknak, a zárkózottaknak és a boldogságtól ordítóknak. Egyedül, kettesben, együtt a családdal, neked és nekem, nekünk, mindenkinek. Szakadt függöny az ablakokban, öregek egy magukban. Ha tudnám, lecsókolnám a 100 éves áncokat. Szülők egymástól elvadulva, gyerekek eltaszítva. Ha tudnám, összefognám a széthullott családokat. Lány és fiú együtt sétál, test a testtől megoldást vár. Nem szabad, hogy elfelejtsék kimondani szerelem. Egy út van, én ebben hiszek, a mindent elsöprő szeretet. A rossz felett győzni fog a jó. Ünnep oly szép, a gyertya, ha ég. A szeretet asztalánál, ott ül mindannyian. Úr is hideg, de a szándék meleg. A kevés is több lesz, ha a szíved adod vele. Együtt így jó, nincs is rá szó. Nem lehet papírra írni, egyszerűen érezni kell. Ünnep oly szép, a gyertya, ha ég. A szeretet asztalánál, ott ülünk mindannyian. Szakadt függöny az ablakokban, öregek egy magukban. Ha tudnám, lecsókolnám a 100 éves áncokat. Szülők egymástól elvadulva, gyerekek eltaszítva. Ha tudnám, összefognám a széthullott családokat. Lány és fiú együtt sétál, test a testtől megoldást vár. Nem szabad, hogy elfelejtsék kimondani szerelem. Egy út van, én ebben hiszek, a mindent elsöprő szeretet. A rossz felett győzni fog a jó. Ünnep oly szép, a gyertya, ha ég. A szeretet asztalánál, ott ülünk mindannyian. Úr is hideg, de a szándék meleg. A kevés is több lesz, ha a szíved adod vele. Együtt így jó, nincs is rá szó. Nem lehet papír
Várjál, szarok! Úgy perce! Jó szar! Szanásos reakció a pánikai más nélkül! Kezd már újra! Hát, de van, ide kurva büdös. Egy fél óráig hagyta. Jó van, néztem a képeket. Tudtam, hogy ez volt az érdekes hallani, hogy bekapcsolod most így beszél, de már amikor ültem, akkor megmondom. Amúgy kényelmes. Jó így. Most megyünk akkor föl, vagy nem? Menj az ide. Nem akar valaki... Üljünk le és beszéljük csak már. Hát tényleg, hogy mi legyen. De ígyunk, vagy megyünk Spandra? Hát ígyunk, hogy fölmaradjunk a visszatérünk. Elvalom. Na de akkor tényleg mi legyen most? Hát már az baj szerintem, mennyi az idő? Fél öt. Sokára jövünk, nem? Hát mondjuk ha elindulunk... Ha most egy órára kimentünk. Kimegyünk egy órára, az jó. Nem rossz. Egy órára, ez az óra semmi. Hallod? Erünk egy 10 percet. Csináljuk akkor. Előtte volt már így ülnél, de mindenki elkezd rögni. Nem, ez nem te vagy? Gyere körbe. Ez mi ez? Ez mi ez? Ez rohadjak meg, hogy Dávid. Tudod, hogy napi szöröm. Szerepettél, Dávid. Game of the day. Ez nem a te képed? Azt a mocskos kurva jó élet. Ígyunk már két alá. Megjegyzés és 22. Mert mi a fasz, lefagyott ez a lókaki. Nem jó. Nem nézed meg, Dávid? Nem. Nem is érdekel? Majd Hát, el fog tűnni. Mit? Á, de maradék! Aranyka! Szeretlek! Videó. Sosem a szép a fontos. Nem a örökre. Járjészt. Az fölveszi, nem? Srácok, kurva jók vagyunk. 2 nap alatt 2 üveg vodkán végigtunk. Az igen. Már! Ne dicsekedj velem, mert akkor állítanak most videót. Várjál, már ez a kezemben. Mennyit ittunk? Mert? Mennyit ittunk? Sevet. 2 üveggel. Ez az első volt. Mennyit öntöttél? Ne. Kicsit. Nem. Öntöttem be. Oké. Kavartam. Kivel? Vodkás üveggel. Jól is számot kér 50 napra, nézd meg alszik közül. Azonnal! Mi újság? Győrés, alattad van egy kovár. Mi? Alattad van egy kovár, ezt nem vagy tőle. De akkor testővet videót szerettem. Környöködet.